Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Nasta prayeshu abhadreshu. Nityam Bhagavata Sevaya. Bhagavati Uttama Shloke. Bhaktir Bhavati Naishtuki. Is it marked? Do you have an excellent Sanskrit pronouncer? I can. No. If nobody volunteers, I can try to do. Let's see. Tayaivam Ramamanasya. Tayaivam Ramamanasya. Does that sound right? Tayaivam Ramamanasya. Tayaivam Ramamanasya. Kama Kashmala Chetasaha. Kama Kashmala Chetasaha. Kama Kashmala Chetasaha. Kama Kashmala Chetasaha. Krishnardam iva Rajendra. Krishnardam iva Rajendra. Krishnardam iva Rajendra. Krishnardam iva Rajendra. Vyaktikrantam navang bhayak. Vyaktikrantam navang bhayak. Tayaivam Ramamanasya. Kama Kashmala Chetasa. Krishnardam iva Rajendra. Vyaktikrantam navam bhayak. Tayaivam Ramamanasya. Kama Kashmala Chetasa. Shanardam iva Rajendra. Vyaktikrantam navang bhayak. Tayaivam Ramamanasya. Kama Kashmala Chetasaha. Shanardam iva Rajendram. Vyaktikrantam navam bhayak. Ladies. Tayaivam Ramamanasya. Kama Kashmala Chetasaha. Shanardam iva Rajendra. Vyaktikrantam navam bhayak. Tayaivam Ramamanasya. Kama Kashmala Chetasaha. Shanardam iva Rajendram. Vyaktikrantam navam bhayak. Taya. With her. Vele. Evam. In this way. Így. Brahmamanasya. Enjoying. Élvezve. Kama.
full of lust. Kéjjel teli. Kashmala, sinful. Bűnös. Cetasa, his heart. A szíve. Shanardam, in half a moment. Egy fél pillanat alatt. Iva, like. Mint. Raja Indra, O king. Ó király. Vyatikrantam, expired. Eltelt. Navam, new. Új. Vaya, life. Élet. The translation. My dear king, Prachina Barashat, in this way, King Puranjana, with his heart full of lust and sinful reactions, began to enjoy sex with his wife. And in this way, his new life and youth expired in half a moment. Kedves Prácsina Barhisat király! Purandzsan király így kéjjel és bűnös visszahatásokkal telt szívvel a nemi élet örömeit élvezte feleségével, és így új élete és fiatalsága egy fél pillanat alatt elszállt. The purport by Srila Prabhupada. What we can do is, I'll read just a sentence or so, and then we can keep going back and forth for translating. Huh? So, after every sentence? I'll stop Yeah. Yes. often so that everyone can stay up. Yeah. Yes. Sri Govinda Das Thakur has sung, Edanan Yavana Putra Parijana, Iti Ki Achi Parititi Re, Kamala Dala Jala Jivana Talamala, Bajaham Haripada Niti Re. This is Govinda Das Thakur. Ez Sri Govinda Das Thakurnak az éneke. In this verse, Srila Govinda Das actually says that there is no bliss in the enjoyment of youthful life. Ebben a versben Srila Govinda Das valójában azt mondja, hogy nincs boldogság a fiatalság élvezetében. In youth, a person becomes very lusty to enjoy all kinds of sense objects. Fiatal korában az ember nagyon kélyesen sóvárog, hogy az érzéktárgyakat élvezze. The sense objects are form, taste, smell, touch, and sound. Az érzéktárgyakat a forma, az íz, az illat, a tapintás és a hang alkotják. The modern scientific method, or advancement of scientific civilization, encourages the enjoyment of these five senses. A modern tudomány, illetve a tudományos civilizáció fejlődése ennek az 5 érzéknek az élvezetét bátorítja. The younger generation is very pleased to see a beautiful form, to hear radio messages of material news and sense gratificatory songs, to smell nice scents, nice flowers, and to touch the soft body or breasts of a young woman and gradually touch the sex organs. A fiatal nemzedéket nagy örömmel tölti el, ha lát egy szép formát, ha a rádióban az anyagi világ híreit vagy érzékkielégítő dalokat hall, ha finom illatokat, szép virágokat szagol, ha megérinti egy fiatal nő puha testét vagy keblét, és fokozatosan megérinti a nemi szerveket. All of this is also very pleasing to the animals. Therefore, in human society, there are restrictions in the enjoyment of the five senses. Ezek a dolgok ugyanúgy rendkívül kellemesek az állatok számára is, ezért az emberi társadalomban az 5 érzéktárgy élvezete korlátokhoz van kötve. If one does not follow, he becomes exactly like an animal. Ha az ember nem követi a korlátozásokat, épp olyanná válik, mint az állatok. Thus, in this verse, it is specifically stated, Kama Kashmala Chetasaha. The consciousness of King Puranjana was polluted by lusty desire
and sinful activities. Ez a verse miatt nyomatékosan kijelenti, Káma, Kasmala, Csétasza, Purandzsan király tudatát megfertőzték a kélyes vágyak és a bűnös cselekedetek. In the previous verse, it is stated that Puranjana, although advanced in consciousness, lay down on a very soft bed with his wife. Az előző versben az áll, hogy bár Purandzsana fejlett tudattal rendelkezett, feleségével mégis egy puha ágyon heverészett. This indicates that he indulged too much in sex. Ez arra utal, hogy túlságosan belebonyolódott a szexualitásba. The words navangvaya are also significant in this verse. A navamvaja szavak is fontosak e versben. They indicate the period of youth from age 16 to 30. Az ember 16 éves korától 30 éves koráig tartó fiatal korára utalnak. These 13 or 15 years of life are years in which one can very strongly enjoy the senses. Az életnek ez a 13-15 éve, amikor az ember nagyon erős az érzéki élvezetben. When one comes to this age, he thinks that life will go on and that he will simply continuing enjoying his senses, but time and tide wait for no man. Amikor valaki eléri ezt a kort, azt gondolja, hogy soha nem fog véget érni az élete, és hogy örök érzéki élvezet vár rá, de az idő és az ár senki fiára sem vár. The span of youth expires very quickly. A fiatalság nagyon gyorsan elszáll. One who wastes his life simply by committing sinful activities in youth immediately becomes disappointed and disillusioned when the brief period of youth is over. Aki azzal vesztegeti az idejét, hogy fiatal korában bűnöket követel, az nyomban elkeseredik és kiozzanodik, amint röpke fiatalságának vége. The material enjoyments of youth are especially pleasing to a person who has no spiritual training. Az ifjúkori anyagi örömök különösen annak jelentenek élvezetet, aki nem kapott lelki nevelést. If one is trained only according to the bodily conception of life, he simply leads a disappointed life because bodily sense enjoyment finishes within 40 years or so. Ha valaki csupán a testi élet felfogás alapján neveltek, csalódás lesz az élete, mert a testi érzéki örömöknek 40 éven belül vége szakad. After 40 years, one simply leads a disillusioned life because he has no spiritual knowledge. 40 éves kora után kiábrándul az életből, mert nincs lelki tudása. For such a person, the expiration of youth occurs in half a moment. 40 éves kora az ilyen ember számára a fiatalság egy fél pillanat alatt elmúlik. Thus King Puranjana's pleasure, which he took in lying down with his wife, expired very quickly. Purandzsan király öröme, hogy feleségével heverészett, nagyon gyorsan véget ért. Kama kashmala chetasaha also indicates that unrestricted sense enjoyment is not allowed in the human form of life by the laws of nature. A kama, kasmala, csétasza arra is utal, hogy az emberi létformában a természet törvényei nem engedik meg az érzékek korlátlan élvezetét. If one enjoys his senses unrestrictedly, he leads a sinful life. Ha valaki korlátlanul élvezi az érzékeit, bűnös életet él. The animals do not violate the laws of nature. Az állatok nem szegik meg a természet törvényeit. For example, the sex impulse in animals is very strong during certain months of the year. Például az év bizonyos hónapjában az állatokban nagyon erős a nemi ösztön. The lion is very powerful. The lion is very powerful. He is a flesh eater and is very strong, but he enjoys sex only once in a year. Az oroszlán nagyon hatalmas állat, húsevő és rendkívül erős, mégis egy évben csak egyszer párzik. Similarly, according to religious injunctions, a man is restricted to enjoy sex only once in a month after the menstrual period of the wife. And if the wife is pregnant, he is not allowed sex life at all.
A vallás elvei korlátokhoz kötik az embert. Havonta csak egyszer éljen nemi életet a feleség menstruációs időszaka után, ha pedig a feleség terhes, akkor egyáltalán nem szabad nemi életet élnie. That is the law for human beings. Ez a törvény az emberi lények számára. A man is allowed to keep more than one wife because he cannot enjoy sex when the wife is pregnant. A férfiaknak megengedett, hogy egynél több feleségük legyen, mert a feleségük terhessége idején nem élhetnek szexuális életet. If he wants to enjoy sex at such a time, he may go to another wife who is not pregnant. Ha ilyenkor nem életet akarnak élni, egy másik feleséghez fordulhatnak, aki nem terhes. These are the laws of Manu Samhita and other scriptures. Ezeket a törvényeket a Manu Samhita és más szentírások is megemlítik. These laws and scriptures are meant for the human being. Ezek a törvények, a szentírások az emberi lények számára íródtak. As such, if one violates these laws, he becomes sinful. Ezért, ha valaki megszegi ezeket, bűnt követel. The conclusion is that unrestricted sense enjoyment means sinful activities. Az érzékek korlátlan élvezet szerint bűnös cselekedet. Illicit sex is sex that violates the laws given in the scriptures. A szabályozatlan nemi élet az a nemi élet, ami megszegi a szentírásokban előírt törvényeket. When one violates the laws of the scriptures or the Vedas, he commits sinful activities. Ha valaki megszegi a szentírások, azaz a védák törvényeit, bűnös tettet követel. One who is engaged in sinful activities cannot change his consciousness. És aki bűnös tettet követel, az nem változtathat a tudatán. Our real function is to change our consciousness from kashmala, sinful consciousness, to Krishna, the supreme pure. Valódi feladatunk az, hogy tudatunkat a kasmaláról, bűnös tudatról felemeljük Krishnáig, a legfelsőbb tisztáig. As confirmed in Bhagavad Gita, param brahmo, param dharma, pavitram, paramam bhavan. A Bhagavad Gita megerősíti, Krishna is the supreme pure, and if we change our consciousness from material enjoyment to Krishna, we become purified. Krishna a legtisztább, s ha az anyagi élvezet helyett tudatunkat ráirányítjuk, akkor megtisztulunk. This is the process recommended by Lord Chaitanya Mahaprabhu as the process of Chaitodarpana Marjanam, cleansing the mirror of the heart. Ezt a folyamatot ajánlja az Úr Chaitanya Mahaprabhu, Chaitodarpana Marjanam, ez a szív tükrének tisztítása. So these instructions coming out of the life of Puranjana are actually an allegory, a story that's been made up actually by Narada Muni. Ezek a tanítások Puranjan király allegorikus történetéből kerülnek ide a Szentírás oldalaira, amelyet Narada Muni talált ki igazából. So he's speaking to King Prachina Parashat, who has become disturbed by too much involvement in the kingly life and becoming disturbed by lusty desires. És Prachina Parashat királynak meséli ezt, aki túlságosan a királyi fényűző élet hatása alá került, és így az anyagi vágyaknak a bűvöletébe került. So it's a very excellent technique. When you want to instruct someone who's wrong, you describe the story of somebody else. Ez egy kiváló módja a tanításnak, hogyha valakit rendre akarsz utasítani, aki nem megfelelően viselkedik, akkor mesélsz neki egy történetet valaki másról. So he's telling this story of Puranjana for the benefit of Prachina Parashat. Actually, he's describing the condition of King Prachina Parashat, but he's doing it in such a diplomatic way. Tehát Prachina Parashat király tanítja, de Puranjan király történetén keresztül. Hát igazából ez Puranjan király, nem, hanem Prachina Parashat királyról szól, de így akkor közvetve. Now this issue of proper use of the senses, proper use of the human body, is a central issue in our Krishna conscious philosophy. Hát ez a téma, hogy az érzékeknek a megfelelő használata, ez egy ilyen központi témája a Krishna tudatos filozófiánknak. Just like if one eats excessively,
he will become very ill. Például, hogyha valaki válogatás nélkül étkezik, akkor is beteg lesz. If he eats wrong things, he'll deteriorate his body and invite disease. Hogyha nem jó dolgokat eszik, akkor ezzel rossz helyzetbe hozza a testét, és beteg lesz. And of course, the result of that is great suffering. És persze ennek az eredménye az nagy szenvedés. A simple scientific fact. Ez egy egyszerű tudományos tény. Similarly, especially the man has a limited capacity for sexual activity before he very quickly creates disease and weakness in the body. Például egy férfi esetében, hogyha túlságosan a nemi élvezetnek a bűvöletébe vagy hatása alá kerül, akkor ez különféle testi betegségekhez vezet. The strength of a man is in his ojas, of a man and woman. It's in the essence of the life force. It's called ojas. A férfiaknak, de igazából a nőknek is az életerejének az eszenciáját azt úgy hívják, hogy ojas. And this ojas is the source of the physical energy in the body. És ez az ojas a fizikai, tehát ez a forrása a fizikai erőnek a testben. And you've all heard that the yogis try to harness this ojas and they move it up the spine. This is the Kundalini path, and they try to move it up from the lower chakra up into the higher chakra. És biztos hallottátok, hogy a jógiknak ez a módszere, hogy fölemelik ezt az ódzsaszt, így a gerincen keresztül, mint ez a kundalininek az útja, egészen az alsó csakrákból a legfelsőbb csakrákig. And when a man can harness this ojas and keep it up in the higher chakra, he becomes extremely powerful. És hogyha egy férfi föl tudja emelni ezt az ódzsaszt, és itt a legfelsőbb csakrájába, korona csakrájába tudja tárolni, akkor elképesztően nagy erőre tesz szert. In the evening, I told you the story of Kumbh Mela, where the Naga Babas had come down from the Himalayas. Those Babas are naked with the long dreads, and they carry the trident spear, quite ferocious. Este meséltem nektek a nága babákról, akik teljesen meztelen férfiak, földigérő rasztahajjal és háromágú szigonnyal, akik nagyon félelmetesek. And you can very easily climb up into the snow areas of the Himalaya, and here and there you'll see such yogis just sitting naked on the snow, on the ice. És hát nagyon könnyű megtalálni őket, az ember csak fölmászik a Himalájába, ahol már hó van, és akkor ott láthatja őket, hogy ott ücsörögnek teljesen meztelenül a hóban. This is not even considered a particularly advanced state of yoga. És ezt még egyáltalán nem is tartják a jóga valami magas szintjének. It's very much ABC. Ez nagyon is az ABC része a jogának. And I've also seen numerous times these same Naga Babas sitting in this time of year in India, the temperatures are all above 40 degrees. So they do a homa tapasya where they sit midday at 41, 42 degrees, and they surround themselves, depending on their level, with either 5 fires or up to 21 fires all around them, burning for 3 hours. They sit without moving, and they don't break a sweat. Én magam is láttam több alkalommal, hogy hát az évnek ebben a szakaszában Indiában 40-42 fok is van. És én is láttam ilyen nágababákat, akik egy ilyen hóma vezeklést végeztek, a szintjüktől függően 4 vagy akár 21 tűzzel is körbe rakják magukat, és úgy ülnek ott mozdulatlanul, hogy még csak nem is izzadnak. And actually, amongst these mystics, this is considered ABC. It's not even very impressive. És ez így a száduknak, vagy így a vezeklőknek a körében, ez nagyon is alap dolognak számít, még csak nem is tartják valami nagy eredménynek. Because all of the mystic powers that you've heard about or read about, these are only possible when the man can control his life force and bring it into the higher chakra. És ez úgy van, hogy minden misztikus erőt csak akkor érhet el valaki, hogyha föl tudja emelni az életerejét a felső csakrájába, és akkor ezt ott tudja kontrollálni. So if he decides to perform Garbhadang Samskar and bring a great soul into the world, the seed will be transported with this ojas to bring the maximum support of the seed and the conception.
És hogyha egy ilyen férfi úgy határoz, hogy elvégzi ezt a garbádana szamszkárát, akkor ez úgy zajlik, hogy ezt az egyébként magas csakrában tartott energiát akkor le tudja juttatni, és így a magjába ez az ódzsasz is benne lesz, ami a maximális támogatást nyújtja akkor így a magjának. And this is the secret of breeding powerful and genius human beings. És ez a titka annak, hogy valaki kiváló és zseniális emberi lényeket nemzen. At the same time, it's the secret of how the man himself elevates his own consciousness and stays at a very high level. És ugyanakkor ez a módja annak is, hogy az ember magas szintre emelje a tudatát, és azon is tartsa. So today we see that men are very deteriorated. És azt láthatjuk, hogy napjainkban a férfiak azok nagyon lehanyatlottak. They're very weak, they're quite dull-witted and brutish. Brutish, what does that word? It means like bully, sort of rough. Hogy manapság az emberek, a férfiak így nagyon gyengék, és hát nagyon ilyen, bumburnyákok. So women are naturally objecting that why we should be considered less than these idiots. És akkor a hölgyek pedig elutasítják ezt az elképzelést, és miért kéne nekünk alacsonyabb rendűnek lenni ezeknél? And they're correct. És igazuk van. Because this is not a man. Mert ez nem is egy férfi. Prabhupada mentions, let's see. Prabhupada említi, lássuk csak. I'm sorry, I was just reading. Prabhupada mentions that a proper man is powerful, but without passion. Means he's compassionate and powerful at the same time. Nemrégiben olvastam, hogy Prabhupada mondta, hogy egy igazi férfi, ő nagyon erős, anélkül, hogy így szenvedélyes lenne. Az azt jelenti, hogy ilyen nagyon visszafogottan is képes erőteljes lenni. Nagyon együttérző és egyszerre erős is. This is the meaning of gentleman. Ezt jelenti azt, hogy úriember, hogy kifinomult ember. And this is naturally a respectable person. When you are a gentleman, means you're a man, you're an actual man, and you're also gentle. That deserves respect. És ez a természet, ez így magától is tiszteletet vált ki, mert a gentleman az úgy jön ki, hogy a gentle az nagyon lágyat jelent, és a man meg férfit. Tehát, hogy akkor a férfi, bár férfi, mégis lágy. And the women naturally understand that. They want a man who's powerful, who's dangerous, but to them he's like the lion lifting up the kitten. He's absolutely... So he becomes an extension of the woman to protect the woman in areas that she's not physically designed for. És így a hölgyek ezt természetesen így értékelik, és olyan férfit szeretnének, aki nagyon erőteljes, még akár veszélyes is, de, mint ahogy egy oroszlán, de viszont rájuk nézve, már a hölgyekre nézve pedig védelmet biztosít, ahogy az oroszlán védelmezi a kölykeit. És az élet olyan területén tud védelmet nyújtani ide férfi a hölgynek, ami a hölgy nem arra lett tervezve. Now on the woman's side, the most elevated and honored role of the woman is that of being mother. És a hölgyeket illetőleg pedig a legtiszteletre méltóbb és a legmagasztosabb szerep, amit egy hölgy betölthet, az az, hogy anyává válik. Because mother is the first guru of entire human society. Hiszen az anya az egész emberi társadalom első guruja. And it's said that the hand that rocks the cradle rules the world. És azt mondják, hogy az a kéz, ami az őrlést végzi, elnézést. Igen. So, in all of the Shastras, the woman is highly glorified. És az egész Szentíráson át a hölgyek nagyon magas szinten kerülnek dicsőítésre. There are such extreme statements that where the woman is not honored, there can never be prosperity or auspiciousness in that place. És még olyan szigorú kijelentésekkel is találkozunk, hogy ott, ahol a hölgyeket nem tisztelik, ott semmilyen gazdagság és semmilyen siker nem várható. In Niti Shastra, it says that
One daughter is worth 1,000 sons. You might be surprised to know that. És a Niti Sásztra pedig azt mondja, hogy egy leánygyermek az fölér 1000 fiúgyermekkel. Because for the father, he gets a full life of love and kindness from the daughter. És ez azért is van, mert az apa az egész életén át szeretetet és kedvességet kap a leányától. And then she becomes a mother and he gets grandchildren. És aztán ő anyává válik, és még unokákat is ad. So she's a source of all good things in human society. Tehát így a lánygyermek az a forrása minden jónak az emberi társadalomban. The womb of the mother is a sacred place. Az anyának a méhe az egy szent hely. And therefore the woman as a person is a sacred being. És emiatt a hölgy, mint egy személy, akkor ő egy szent. But modern society has turned her into a toy. De a modern társadalom játékát tette őket. And thus the sacred has been lost. És akkor így a szentség elveszett. And women feel instinctively violated. They don't know why, but they feel violated by the world around them. És a hölgyek érzik, így bántalmazottnak érzik magukat, nem is tudják, hogy miért, de érzik ezt a bántalmazottságot a környező világ részén. Because in their instinct they understand that they're supposed to be honored. Mert természetesen érzik, hogy tiszteletet érdemelnek. So when you look at all of these issues from the small mind of the modern man, it looks like women are they've gone mad, and feminists, and who gave them this crazy idea? But when you open up and look at the big picture, you realize they're simply reacting to the degradation of men. És hogyha így a modern ember bezsugorodott értelmével szemléled a kérdést, akkor azt gondolhatod, hogy hát a hölgyek egyszerűen csak megőrültek, és akkor így feministák lettek, meg mindenfélét kitalálnak, de hogyha egy tágabb perspektívából nézed, akkor látod, hogy valójában a hölgyek csak reagálnak a férfiak degradálódására. It may not be a productive reaction. It may fail in its attempt to regain their sacred and honored role, but it is a reaction from the failure of men. És ez lehet, hogy nem egy előre látható reakció lesz, és nem is egy végig gondolt, de mindenképpen a férfiak degradálódására egy reakció. So now you're all so fortunate in this world that your Guru Maharaj, your leader here, Shiva Maharaj, has really made a substantial beginning in establishing Varnashram. És így nagyon szerencsésnek érezhetitek magatokat a világban, hiszen a lelki tanítómesteretek, Srila Sivaram Swami egy nagyon komolyan elkezdte megalapozni a Varnashram rendszert. And this is a subject that I've put a lot of years into considering, observing the remnants of it in India and trying to understand. És ez egy olyan téma, amire én nagyon sok időt fektettem, hogy tanulmányozzam, és az Indiában fellehető maradványait így próbáljam megérteni. Because Srila Prabhupada also directly asked me to do something like this. Hiszen Srila Prabhupada közvetlenül engem megkért arra, hogy ezt csináljam. And so far I've understood that Varnashram is far more than planting gardens, planting seeds in the ground. És hát amennyire én megértettem, a varnásram sokkal többről szól, sem mint csak, hogy növénymagokat ültetünk a földbe. Even more importantly is planting a healthy seed in a healthy womb, in a healthy mindset, and producing healthy offspring for the future. Sokkal inkább arról szól, hogy egészséges mélybe, egészséges magot ültessünk, egy egészséges érzelmi feltételek mellett, és így kiváló utódokat hozhassunk a világba. And to do that, we re-spiritualizing ourselves. Ourselves don't exist alone. Ourselves exist within a community. So the entire community has to be re-spiritualized. And re-spiritualized means bringing back the sacred, honoring every member of the society in a proper Varnashram society. Everyone occupies an honored role.
És ez újra lelkivé teheti a társadalmat, mert akkor egy lelki tudatú társadalomban, egy varnásam rendszerben minden egyes tagja a társadalomnak tiszteletet érdemel és tiszteletet is kap. Now, in the last 50 some years of the Krishna consciousness movement, women often felt sort of a little less important, less involved in the front line activities. A Krishna tudatos mozgalmunk 51 néhány éves történelmében a hölgyek sokszor érezték magukat akár elhanyagolva, vagy kevésbé fontosnak, vagy úgy érezték, hogy nincsenek ugye a prédikálásnak a frontvonalában. But now, in completing Srila Prabhupada's mission by establishing Varnashram, they come right in the front. De most, hogy befejezzük Srila Prabhupád küldetését, jelesül, hogy megalapozzuk a varnásramot, így igazán központi szerepet kapnak. Sannyasis cannot do what you can do. A szannyászik nem tudják megtenni, amit ti megtudtak. No man can do what you can do. Egy férfi se tudja megtenni, amit ti megtudtak. You're the first guru of a civilized society. Ti vagytok egy civilizált közösségnek, társadalomnak az első gurujai. You know, in the etiquettes of a sannyasi, he cannot bow to anyone else except his mother. A szannyászik etikettjéhez hozzátartozik, hogy senki előtt nem borulhatnak le, kivéve az édesanyjuk előtt. Of course he bows to his guru and senior devotees, but I'm saying in the family environment, he no longer bows to his father or his uncles or anyone. He only bows to his mother or his granny or his aunties. All of the mother energy, he still must bow to them. Nem úgy értem, tehát az idősebb bakták előtt, vagy pedig a gurujuk előtt persze leborulnak, de ezt most így a társadalom, vagyis a családi vonatkozásra értem, hogy például az édesapja előtt, vagy a nagybátyai előtt nem borul le, többé nem tartozik nekik ezzel, de az édesanyjának és a nagynényeinek és mindenki, aki ezt az anyai természetet képviseli, előttük köteles leborulni. Now you recall how Lord Chaitanya respected his mother, Mother Sachi. És azt is tudjuk, hogy Úr Chaitanya milyen nagy tiszteletet tanúsított az édesanyja, Sachi anya iránt. This was not just a unique characteristic of Lord Chaitanya. This is the culture. This is the Vaishnava culture. This is the Vedic culture. És ez nem Úr Chaitanyának valamilyen egyedülálló tulajdonsága volt, hanem ez a kultúra, ez a védikus kultúra. And what did he say to her? És mit is mondott neki? He said, Mother, this body belongs to you. Anyám, ez a test a tiéd. So I must take your order. Engedélyedet kell kérnem. And therefore he stayed in Puri by her request. És ezért maradt Puriban az ő kérésére. This is the power and importance of mother. Ez az anyáknak az ereje és hatalma és fontossága. Now on the man's side, to actually become controlled in sex life, one must see woman as mother. One must see woman as sacred. If you see her as a toy or as a piece of trash, you will naturally think to exploit her. És a férfiak részéről ahhoz, hogy megfelelően tudják kontrollálni a nemi vágyat, ehhez a hölgyeket anyaként kell látniuk. Hogyha csak játékként, vagy csak valami szemétdarabként tekintesz rájuk, akkor természetesen ki fogod őket használni, zsákmányolni. When I spent numbers of years with groups of brahmacharis leading them in Sankirtan, so I had a lot of dialogue with Western brahmacharis. Sok időt töltöttem brahmacsári csapatokkal, amint Sankirtan vezetőjük voltam, tehát elég sokat beszélgettem nyugati brahmacsárikkal. And I always tried to point this out, because the idea that woman is a plaything is the basis of pornography. That's the basis of pornography. That's the concept of pornography, that a woman is a plaything. És sokat beszélgettem erről velük, hogy az egész pornográfiának az alapgondolata az, hogy a nő az egy játékszer, ez az alapja. And any brahmacharis that I worked with, so-called brahmacharis, who had in their youth been exposed to pornography, had the most difficulty in their life. They were depleted of energy.
their minds were confused, they were prone to insanity, because it is an insane idea. És azokkal az úgynevezett brahmacsárikkal, akik még a Krisna tudatos évek előtt pornográfiával voltak kapcsolatban, rajtuk látszott, hogy mennyire zavart az elméjük, és mennyire gyengék, és hogy mennyire így, hát igazából őrültek, hiszen maga az egész elképzelés egy őrület. And some of these boys had started watching pornography from 8-9 years old, and those were the only ones I found that they were almost hopeless. És sokan ezek közül a fiúk közül akár 9-10 évesen kezdtek el pornót nézni, és ők voltak az egyetlen olyan bakták, akiket igazán reménytelennek láttam. And this is described in the Bhagavatam, the story of Ajamil. What happened to Ajamil? Pornography. És ez leírásra kerül a Simad Bhagavatamban. Mi történt Ajamillal? Pornográfia. He observed pornography. He observed a low-class couple in a almost public place having unrestricted sexual enjoyment. Mert mi történt vele? Hát az, hogy pornográfiába merült, hiszen egy alacsony rendű párt látott majdnem nyilvános helyen nem élvezet, úgynevezett nem élvezetbe merülni. This very issue is practically the foundation of Varnashram Dharma. If you want to succeed at Varnashram Dharma, you must understand this. És ez a téma gyakorlatilag az eszenciája az egész varnásram témának. Ahhoz, hogy bárhogy is megalapozd a varnásramot, ezt mindenképp meg kell értened. The power of that magnetic attraction between man and woman is the most potentially constructive force and potentially the most destructive force. It's like nuclear power. You can power the whole nation with useful electricity if it's properly managed. But unmanaged, poof, you can finish everything. És az a mágneses vonzalom, ami a férfi és a nő között természetesen van, ez az egyik legkonstruktívabb energiaforrás a világon. De ugyanakkor, hogyha nem megfelelően van ez szabályozva, akkor nagyon destruktív. Olyan, mint az atombomba, ugye az atomenergia, ezzel egész társadalmat lehet ellátni energiával, de hogyha nem kerül kontrollálásra, akkor mindent megsemmisít. Do you know what happens in the combination of nitric acid and glycerin? Tudjátok, hogy mi történik ennek a két kémiai anyagnak az reakciójával? Man and woman is like nitric acid and glycerin. A férfi és a nő az ennek a két kémiai anyagnak What happens if you mix the two together, you have the most unstable but extremely powerful explosive. Hogyha ezt a két kémiai vegyületet elegyíted, akkor elképesztő erőforrásra teszel szert, de ugyanakkor rendkívül veszélyes is ez. It's nitroglycerin. It's called nitroglycerin. Ezt úgy hívják, hogy nitroglicerin ennek a két And vegyület. it's used in war for making bombs. És ezt persze a háborúban bombák készítésére használják. The problem with nitroglycerin, if it's pure nitroglycerin, is that you'll never know when it'll explode. It can be sitting there calmly and just explode on you. Or you can be shaking it and throwing it around and it doesn't do anything. You would never know when it will explode. Most az a fő baj a nitroglicerinnel, hogy sose tudhatod, hogy mikor robban fel. Az is lehet, hogy csak ott ül úgymond a garázsba, és egyszer csak felrobban. A másik pillanatban pedig így rázod, meg dobálod ide-oda, és semmi nem történik. This is the exact nature of the modern sexually based relationship between man and woman. És ugyanez a szituáció a modern társadalomban oly nagyon elterjedt, szexualitáson alapuló férfi-női kapcsolatokra is. So what the scientists have done is they've found stabilizing chemicals to add to nitroglycerin so that they can control the reaction. És akkor a tudomány azt érte el, hogy felfedezett olyan kémiai módszereket, amelyekkel stabilizálni lehet a nitroglicerint, és így módon lehet kontrollálni az erejét. So for the human society, these principles of restraint and understanding, the use of the sexual union is only for producing dynamic, beneficial progeny, so that the future of society
continues to lift up higher and higher. És ehhez hasonlóan a modern ehhez hasonlóan a varnásamnak a célja, hogy is stabilizálja ezt a férfi és női egyesülésnek az energiáját, és ezt csak arra használja, hogy jó utódokat hozzon a világba, ami ahhoz járul hozzá, hogy emelje a társadalmat fölfelé. And now perhaps you hear in the news how horrible the human society is becoming in the more advanced countries like USA, so-called advanced. They're advanced in modern thinking. És talán olvashatjátok a hírekben, hogy milyen undorítóvá válik a modern világunk, különösen az úgynevezett fejlett társadalmakban. I mean, there's no need to try to convince you if you simply observe what's happening in America. It really is just like walking into an insane asylum, and I'm not exaggerating. I mean, you just can't even imagine how these people could become like this. És nem kell, hogy most győzködjelek titeket, csak egyszer nézzétek meg, hogy mi történik például az amerikai társadalomban. Gyakorlatilag olyan, mintha egy ilyen elmegyógyintézetben sétálgatnál, és nem is értenéd, hogy kerültek ilyen helyzetbe ezek az emberek. Children often go to school with a gun, and out of some crazed anger, they start killing their classmates. This is not once or twice. This is continuously happening. És hát rendszeresen, nem csak egyszer-kétszer, hanem újra és újra történik, hogy iskolás gyerekek egyszer csak bemennek fegyverrel az iskolába, és elkezdik lelődözni az osztálytársaikat. They'll go home and kill their grannies and their fathers and mothers. Oda mennek a nagymamájukhoz, apjukhoz, anyjukhoz, és megölik őket. This is Varna Samkara. Ez a Varna Sankara. And it's happened very quick. Such a short time. When I was a young child, in the Catholic religion, there's an idea of restriction. There's an idea of restraint. And there was a reasonable quality of human being coming out of that. But in just my short lifetime, I can't even understand if these are human beings anymore. The people that are being born, especially after the 60s so-called revolution of, free thinking, when it really became an excuse for free sex. És hát ez nagyon-nagyon gyorsan történt, mert még az én gyerekkoromban azért általánosan elfogadott volt, például a katolicizmusban, hogy ott is van korlátozása a nemi életre, ami jól működött, hiszen elég jó utódok születtek abból. De csak különösen a 60-as, 70-es években, amikor ez az úgynevezett szabados gondolkodás így elterjedt, akkor így én magam is gondolkozok, hogy ezek valóban még emberi lények, akik most így megszületnek, és persze az egész szabados gondolkodás csak arra volt, hogy akkor szabadon lehessen a tiltott nem életet gyakorolni. So if you actually have an ambition to establish varnashram, tehát, hogyha valóban van ez az ambíciótok, hogy megalapozzátok a varnásramot, if that's really why you're here, hogyha tényleg ezért vagytok itt, then you must learn Vedic culture. akkor tanulnotok kell a védikus kultúrát. This is the foundation right here, what we're discussing, of Vedic culture. Ez az alapja annak, amit védikus kultúrának hívunk. How man and woman come together to become a marriage. Hogy hogyan jöhet össze egy férfi és egy nő, hogy egy házasságot alkosson. The man gives the woman the seed, and she returns children, beautiful children. Mert a férfi magot ad a feleségnek, és ő pedig cserébe csodálatos gyermekeket ad viszonzásként. The man gives the woman a house, and she returns to him a home. Mert a férfi egy házat ad a feleségének, ő pedig cserébe egy otthont ad neki. This reciprocation, this beautiful reciprocation, then prospers in the form of future generations that carry forward, and as you all become elders, you'll be honored, you'll be loved, you'll have a valuable place in their lives. In fact, it's also said that where there are no elders, then there can be no wisdom and there can be no future for that society. És ez a kölcsönös kapcsolat férj és feleség között, ez nagyon úgymond megtérül, hiszen egy olyan közösséget eredményez, amiben jó lesz megöregedni, mert akkor ott mindenki tisztelni fogja az időseket, és azt is tartják, hogy ahol az a társadalom, ahol nincsenek idősek, ott nincsen bölcsesség sem. This is the foundational science of varnashram, right here.
Ez a varnásamnak az alap tudománya. And this is in a great shortage in our very new ISKCON society. It really hasn't been discussed. It really hasn't been understood. És ez egy nagyon komoly hiány, ami eléggé új ISKCON közösségünkben, ami nem lett megfelelően megbeszélve, végig gondolva. This disease of hating women or blaming women, it actually comes out of men who have homosexual tendencies. És ez a tendencia, hogy a hölgyeket gyűlölni és lenézni, ez valójában hát meleg irányultságú férfiaktól ered. Because actually a homosexual is envious of women. Mert valójában egy homoszexuális, ő irigy a hölgyekre. As he thinks the body is for enjoyment, and the woman has the maximum control of the enjoyment. So the homosexual is actually envious of women. És ez azért van, mert egy homoszexuális úgy gondolja, hogy a test az azért van, hogy érzéki élvezetre van, és mivel a hölgyeknek van a legnagyobb hatalma az érzéki élvezetnek az uralására vagy kontrollálására, ezért irigyek rájuk. But as these influences came into our newly formed society, because we were not educated, because we did not ever have an example of an ashram society, we could not recognize it. We didn't have the wisdom to understand how wrong that idea was. És amikor ezeknek az illetőknek a hatása az elkezd így érzékelhetővé válni a közösségünkben, akkor mi ezt nem vesszük észre, hiszen nem volt előttünk egy pozitív példa, hogy hogyan kellene gondolkozni, és anélkül, hogy ezt megfelelően a helyén tudnánk kezelni, akkor ez így teljesen félreviszi az egész közösségünket. And perhaps you've all wondered, why are these horrible things happening in our society? Why are this horrible record of divorce and children being abused and children being angry and leaving our society? Why? You may have asked that. I'm giving you, this is the answer right here. Because you didn't have yet the culture, and because we didn't have elders. Srila Prabhupada had all he could do to free us from the grips of death, of certain condemnation to hell. In 11 years, he worked day and night to try to make the initial unlocking of the jail cell. But we have so much more to do. And it's developing culture that protects everyone. And only when everyone is protected will we have a society. Mert lehet, hogy sokszor fölmerült a fejetekben az a kétség, hogy miért történnek ilyen szörnyű dolgok a mi közösségünkben is, hogy miért van ennyi vállás, miért van ennyi gyermekbántalmazás, hogy ez hogy történhet egyáltalán. És a válasz erre az pontosan ez. Az, hogy Srila Prabhupád, ő abban az 11 évben, amit velünk töltött, annyit tudott elérni, hogy kinyitotta a börtönünknek, a cellájának az ajtaját, és így szabaddá tett bennünket, de hogy még nagyon-nagyon sok munkánk van azzal, hogy valójában megtanuljuk ezt a kultúrát, és igen. When we talk about international society for Krishna, but in a society, only about 25% are adult men. Mert ugye, és akkor válhatunk igazából közösségé, mert a közösség az azt jelenti, hogy a közösségnek kb. 25%-a az a felnőtt férfi csupán. The rest are women and children coming up to adulthood, and they're all the vulnerable class. És a maradéka a társadalomnak az pedig hölgyekből és éppen felnövő félben lévő gyermekekből áll, akik ilyen nagyon sebezhetőek. Sometimes I think we really only have the right to call ourselves international ashrams for sannyasis and brahmacharis. Néha azt gondolom, hogy igazából jogosan csak úgy hívhatnánk magunkat, hogy egy ashram, nemzetközi ashram szannyászik és brahmacsárik számára. The Prabhupada was deeply concerned about this, and here it's mentioned that Manusamhita allows for 2 wives. And Prabhupada at one time, being so concerned that the women were not being protected, he did suggest that perhaps the leaders and men who are more established should take 2 wives. És Prabhupád nagyon aggódott emiatt, és olyannyira aggódott, hogy amikor azt látta, hogy több hölgy van, és akkor ki fogja őket megvédeni, akkor még azt is megfontolta, hogy esetleg vezetőknek akár lehetne több felesége is, hiszen itt a magyarázatban is írja, hogy 2 feleség engedélyezett.
And I bring this up just to make a clarification. És ezt csak azért hoztam fel, hogy itt tisztázzam ezt. I was one of those leaders that received a letter from Prabhupada. Én voltam az egyike azon vezetőknek, akik megkapták ezt a levelet Prabhupádtól. And within a month he sent another letter retracting and forbidding it. És egy hónappal később kaptam egy másik levelet tőle, amelyben visszavonta és megtiltotta ezt. Because some of the leading devotees explained to him how the Western countries would condemn this. Mert néhány vezető visszajelezte neki, hogy hát hogy a nyugati világban milyen problémákat okozna ez, vagy hogy reagáltak. So it is not at all acceptable. Ez nem elfogadott. But the point was, he was so concerned that the ladies should be given. So what does the men have this illusion that women, they love us. There's something, we're like Krishna, and they love us. This is the illusion of romance. És a férfiaknak van ez az illúziójuk, hogy a feleség vagy a nők ők majd szeretnek minket. Ők olyanok, mint Krishna, hogy akkor, és ez a romantikának a félreértése. Well, let me give you the basis of true love. Akkor most hadd magyarázzam el nektek az igazi szeretetnek az alapját. The woman is born with a dharma, as every one of us has a natural dharma. A nők egy dharmával születnek, mint ahogy mindannyiunknak van egy természetes dharmánk. And her dharma is very obvious to her. She has a womb, she has breasts, she has the potential of procreation. És ez az ő dharmájuk, ez nagyon is nyilvánvaló, hiszen van méhük, van keblük, és ez mind azért van, hogy utódokat hozzanak a világra. And she has the nature of nurturing, of caring, of bringing beauty and kindness. És ez mind azért adatott nekik, hogy védelmet, és szeretetet, és gondoskodást, és szépséget, és kedvességet hozzanak a világba. So when we sense our nature, we naturally want to express it. És mi is értjük a saját természetünket, hogy ezt akarjuk kifejezni. So when a strong and gentle man gives her the environment so she can do her dharma, then she loves you out of appreciation. És amikor egy erős és ugyanakkor lágy, kifinomult férfi biztosítja azt, hogy ennek teret ad, ugye, hogy otthon teremt, hogy ő kiteljesíthesse a saját dharmáját, akkor természetes módon a nő is szeretni fogja, hát ugye háláját a szeretettel fejezi majd ki. And because she's appreciating you, she'll become your most valuable friend. És mivel, hogy ő így értékel téged, akkor emiatt a legjobb barátoddá kell, hogy váljon. This is the actual correct bond between husband and wife. És akkor ez a helyes kapcsolat férj és feleség között. And some of you may have observed it in your ancestors. És lehet, hogy ezt már ti is megfigyeltétek a felmenőitek között. I was fortunate to have such a mother and father. Én olyan szerencsés vagyok, hogy ilyen anyám és apám They volt. weren't even devotees, they were just Catholics. Nem is voltak bakták, katolikusok voltak. My mother at 15, she saw the leader of the swimming team. She was 15 years old, she'd never had a boyfriend, he'd never had a girlfriend. And she just told him, she said, "You're mine." Az édesanyám, ő 15 éves volt, amikor meglátta az úszócsapat vezetőjét, sose volt még neki párja előtte, és az édesapámnak se volt, és akkor így meglátta az anyám az apámat, és mondta, te az enyém vagy. And just like any 18-year-old boy, he just said, "Okay." És természetesen, mint ahogy minden 18 éves fiú, úgy reagált, kit érdekel. Nem. And, Sorry, what did he say? Huh? He said, okay. Oh, I'm sorry. Okay. Oh, I misunderstood completely. I'm sorry. Azt mondta, hogy akkor rendben van. Bocsánat. And they were loyal to each other until I was with them. My mother died in his arms as they had wished. She was 90 years old. They had been married for 72 years without any defect in the relationship. És hűségesek voltak egymáshoz egészen az életük végéig. Az édesapám karjában halt meg, ahogy a vágya is volt, 90 éves kora fölött. Összesen 72 évig voltak házasok.
I'm a little bit of a thoughtful person, and I have thought a lot about what this foundation of my life did for me. És én egy eléggé ilyen gondolkodó alkat vagyok, és elég sokat gondolkoztam ezen, hogy vajon mi az, ami az én életemnek így az alapját adta. The first most important thing is it helped me so much to be able to surrender to my spiritual master. Vagy inkább, hogy mi az, amit nekem adott ez az alap, amivel ugye jöttem, és a fő dolog az az, hogy a lelki tanítómesterem iránti elkötelezettséget vagy Because hitet. so many insecurities or perversions that could have come if I was in a divorced family were not there. Mert nagyon sok bizonytalanság és kételkedés lehetett volna bennem, hogyha mondjuk elvált szülők gyereke lennék. It gave me also a mental stability. És ugyanakkor egy ilyen mentális stabilitást is adott nekem. So in times that I've had in my life of incredible stress, I've been able to keep calm and equal poised. És amikor az életem során elképesztő stressznek voltam kitéve, akkor is nagyon kiegyensúlyozott tudtam maradni. And despite all the contamination of the modern world, at 73 years old, I have a reasonably healthy body. És a mindenféle szörnyűség ellenére, ami a modern világunkban van, 73 évesen is gyakorlatilag egészséges vagyok. Well, these are gifts of mother and father. És ezek az apának és az anyának az ajándékai. How important is that? Milyen fontos is ez. So just like Shiva Maharaj, he honors his mother and father. You see in his rose garden he has a remembrance because he knows it's the foundation of sanity, it's the foundation of health, it's the beginning of your life. They gift you the human birth. És ahogy Sivaram Szám is olyan szép példát mutat ezen a téren, hogy az ő rózsakertjében vannak a szüleinek ugye a hamvai és az emlékhelye, azért mert tudja, hogy igen, ez az alapja az életnek, ez a józanságnak, az egészségnek az alapja, tőlük kaptuk az emberi születésünket. Now imagine these young children who I'm seeing in your community here that are coming up and enjoying Krishna consciousness, feeling happy to stay in Krishna consciousness. How deeply they'll appreciate you someday. És amint látom ezeket az itt élő bakta gyerekeket, hogy ők milyen boldogan élvezik a Krishna tudat ajándékát, csak gondoljatok bele, hogy ők mennyire hálásak lesznek nektek egy nap. And how happy you'll be to see them move forward in life and flower as a devotee and as a benefit to the whole world. És milyen boldogok lesztek ti, amint látjátok majd őket, ahogy így kivirágzanak, és hogy az egész világ számára áldást jelentenek, áldást hoznak majd. And this is the actual purport of International Society for Krishna Consciousness. És ez a valódi magyarázata a Krishna tudatú hívők nemzetközi közösségének. The Bhakti Lata grows in soil. That soil is culture. A baktilata, vagyis növény, ez a földből nő ki, és ez a föld, ez pedig a kultúra. If you look at the history of the last 50 years or 55, whatever years of ISKCON, you'll see so many really good people, but they fell down for inconceivable reasons, especially sex. És láthatjátok az ISKCON-unknak a körülbelül 55 éves történelmét, hogy nagyon kiváló lelkek is leestek elsősorban a szex miatt. I can guarantee you that 90% of them would not have had that problem if they were raised in a proper culture. És elárulom nektek, hogy körülbelül a 90%-uknak ez nem lett volna probléma, hogyha egy megfelelő kulturáltságban nőnek föl, vagy kultúrában. They were simply suffering the lack of a solid background. És egyszerűen csak egy szilárd háttérnek a hiánya miatt szenvedtek. So maybe I've overdone the point, but I think it can't be overdone. I think it's extremely important. This is a change. It's a time for ISKCON to mature and go deeper and understand what Prabhupada means by varnashram. It's not just planting plants. It's planting the seeds in the sacred womb and actually bringing the sacred into every action in our life. És lehet, hogy úgy gondolhatnám, hogy túlhangsúlyoztam ezt a témát, de nem lehet túlhangsúlyozni, hiszen az egész varnásram arról szól, hogy nem növényeket ültessünk, hanem hogy
a tiszta méhbe ültessünk tiszta magot, és így jó utódok alkossák a közösségünket. And the sacred is beautiful. És hogy visszahozzuk az életünkbe a szentséget, és mert a szentség az gyönyörű. Look here in your Krishna Valley and with your Radha-sham. You're surrounded by intense, pleasing beauty. És csak nézzetek körbe itt Krishna völgyben, nézzétek meg Radha-shamot, így körbe vagytok véve ezzel a rendkívül intenzív szépséggel. What is that quality that Krishna alone has and he doesn't share it with his Narayan forms? What is that one quality that he keeps only for himself, which drives the gopis insane, that one quality that he keeps in himself? What is that quality? Mi az a tulajdonsága Krishnának, amit kizárólag magának tart meg, még a Narayan formáinak se adja oda? Ez az a tulajdonsága, ami gyakorlatilag megőríti a gópikat. Melyik az a tulajdonság? You can read about this quality in the 8th chapter of Teachings of Lord Chaitanya. Az Úr Chaitanya tanítása című könyvnek a 8. fejezetében olvashattok erről a tulajdonságról. That quality is called beauty. Ezt a tulajdonságot úgy hívják, hogy szépség. So all of this beauty which your Guru Maharaj has manifested through you, this is the nature of Krishna. Most az a szépség, amit a ti Guru Maharajatok megnyilvánított rajtatok keresztül, ez az a szépség, ami eredetileg Krishna. So you keep expanding this into every aspect, into your next generation. Bring the beauty of Vedic culture into your life more and fully, and then you will establish Varnashram, and only then. Kérlek szépen, hogy ezt a szépséget, ezt terjesszétek ki az életetek minden aspektusára, és nyilvánítsátok meg ezt a következő generációban ezt a szépséget, mert akkor fogtok valódi varnásramot megalapozni, és csak akkor. The other aspect, of course, is Gurukula. És a másik aspektus, az pedig a Gurukula. This is another part of the Vedic culture that is indispensable. És ez az aspektus a varnásramnak, ami nélkülözhetetlen. Ancient India was described as a educational ecosystem. Az ősi Indiát azt úgy szokták leírni, mint egy oktatási ökoszisztéma. All of the samskaras, from Garbhadang to all the birth samskaras, they were all meant to elevate the consciousness of the child. And then finally, Gurukula was meant to fully elevate the potential and realize the potential of the child. És hát az egész védikus kultúra arra épült, hogy a Garbhadana szamszkárától kezdve az összes többi ilyen tisztító ceremónia, ez arra volt, hogy végül a gurukulába juttatva a gyereket, akkor megfelelő oktatásban részesülhessen. So, in the beginning, for the boy, he's mamachari. A fiúk esetében ők először mamacsárik. He's under the care of his first guru. Ők először az első gurujuknak a menedékét élvezik. And the little boy is in the stage of anamaya. És a kisfiú, ő az anamaya szinten van. Every little child is in the beginning in anamaya. Általában a kisgyermek Anamaya means what goes in the mouth, food. Anna azt jelenti, mi megy a szájba, az étel. Maybe you have seen how everything for a baby goes in the mouth. Biztos láttátok, hogy egy kisbaba esetében minden a szájba kerül. Everything goes in the mouth. The toe, everything they can get their hands on, it all goes in the mouth. Because the consciousness is only here. Tehát minden oda kerül, a lábujjuk, a kezük, bármi körülöttük. Miért? Azért, mert a tudatuk az ott van. And slowly it expands. Anamaya, pranamaya, the life force, the life symptoms, the interaction of the body with the outside world. És az annamaya után jön a pránamaya, ami így az életenergia, amikor így a kapcsolatok rácsodálkozik a körülötte lévőkre. Then as they grow a little more, vijnanamaya, they start to develop abstract knowledge. That means, intellectualization. És egy idő után akkor erre a vijnanamaya szintre is eljut, ahogy fejlődik, ami az intellektuális tevékenység, megértés. Intellectual, knowledge. Yeah, igen, I made it. Is that okay? No? Yes. Okay. I think.
So all of those elements are here, and you just have to keep deepening them, expanding them, improving them, and you will be able to breed people with natural mystic powers, because the human being naturally has mystic powers. We have been bred down to such a point that we're almost like donkeys. Actually, we've become almost like donkeys. We become so dull. És minden lehetőségetek adott ehhez, hogy egy olyan nemzedéket neveljetek föl, akik igazából misztikus erővel bírnak, hiszen maga az emberi lény bír misztikus erővel, csak most annyira le van ez, be van fedve, hogy valójában ilyen kis szamarakká váltak az emberek. And I have seen in some little corners of India where people are still in the villages very pious, and they put their children in Gurukula. I've seen children that if I told you the abilities they have, you wouldn't believe me. You would be sure I was telling you a story. India távol eső sarkaiban, ahol még mindig egyszerű életmódot, vagy hát tradicionális életmódot, jámbort életet követnek az emberek. Én láttam ott gyerekeket, akik ugye gurukulába járnak, és olyan képességekkel bírnak, hogyha elmondanám nektek, akkor azt gondolnátok, hogy csak így sztorizok, csak kitaláltam. When the child is properly bred and properly protected, the intellect is so open, they can learn 3-4 languages, including Sanskrit, all at the same time without any stress on them at all. Hogyha egy gyermeket megfelelően nemzenek és jól nevelnek, akkor alkalmas lehet arra, hogy 4-5 nyelvet is, a szanszkritet is beleértve párhuzamosan tanuljon. I've seen gurus just take their student and recite shlokas for, maybe a good 5 minutes long of shlokas that the child has never heard, and the child just listening, and then Guruji asks him, okay, and he'll repeat everything, he'll remember everything. Tanulja voltam olyannak, amikor a guru akár 5 percen keresztül a tanulók számára addig ismeretlen slókákat ismételt, és aztán 5 perc után akkor kérdezte a diákokat, akkor ismételjétek el, és ők el tudták ismételni. But this potential is only in those early years. De ez csak ez a potenciál, ez ilyen pici kortól kell, hogy to capture that opportunity. Ott kell megfogni ezt a lehetőséget. So this is a great science. Ez egy nagy tudomány. It's huge. It's gigantic science. Ez egy hatalmas, ilyen kolosszális nagy tudomány. But we can actually breed if we follow this direction, we can actually breed men that can conquer the world. Csak akkor leszünk képesek olyan utódot nemzeni, aki akár az egész világot meghódítja, hogyha követjük ezt a kultúrát. And the mothers who can give them the wisdom, gentility, and confidence to be able to do that. És az anyák azok, akik adják ezt a biztonságérzetet, önbizalmat, és még valamit nekik ehhez. Alexander, the so-called Alexander the Great, I think he died at 33, I believe. Yeah? And you know who was behind Alexander? What gave him the confidence and the drive? His mother. Ugye Nagy Sándor, akit így hívtak, ő azt hiszem, hogy 33 évesen halt meg, de ki adott neki önbizalmat ahhoz, hogy meghódítsa a világot? Az édesanyja. So the hand that rocks the cradle rules the world. Az a kéz, amely a bölcsőt ringatja, irányítja a világot. I think I've taken a long time, Prabhu. We could have an interaction if there are some questions. I hope it's an interesting subject for you. Van lehetőség arra, hogy így akkor kérdéseket tegyünk, ez úgy látszik érdekel titeket, és Áda Kristóf mondta, hogy igen. Horrible? Okay. 9-ig mehetünk. Yes.
What can we do if we haven't come from a good background? You need to tell that in Hungarian also? Elnézést. Igen, hogy azt kérdeztem annomat, hogy mit tehetünk, hogyha nem jó háttérből jövünk. Well, I'm sure 80-90% of this movement comes from a bad background at this stage, no? Úgy gondolom, hogy jelen helyzetünkben olyan 80-90% a közösség tagjainak nem jó háttérből jön. And a lot of the devotees had a lot of problems because of that bad background. És sok baktának sok problémája volt emiatt a rossz háttér miatt. But not all devotees. Some overcame. That's the power of Mahamantra. That's the power of the protection from Guru. That's the power of good association. If we follow the formula, we can overcome any obstacle. De minden bakta végül is ki tudott jönni ebből, mert hogyha követjük a gurút, követjük a szentírást, és ezt a formulát, akkor ez minden nehézségtől meg tud szabadítani minket. But by improving, as we're discussing, to develop a Varnashram society, it is a Varnashram society, by developing that, our success rate will increase dramatically. És különösen azáltal, hogy megalapozzuk ezt a varnásram közösséget, ami egy közösség, akkor ez a siker rátánk, ez nagyon hamar, nagyon meg fog ugrani. In the early days, when we went out with shaved head, and actually we wore sheets, we'd buy cloth. We didn't have dhotis and things, you know. We looked quite clumsy, and we were a little bit, you know, wild-eyed, you know. So common people, even if they could appreciate us a little, they never thought, I can do that. A kezdeti időkben, amikor így borotvált fejjel, és valójában csak lepedőket viseltünk, nem is volt rendes dótink, és akkor úgy mentünk az utcán, és énekeltünk eléggé ilyen vad szemekkel, akkor még azok az emberek, akik amúgy amit csináltunk, értékelték, de hát nem gondolták, hogy hú, hát ezt én is tudnám csinálni. But now you see, in Krishna Valley especially, people see that this life, many people think this is a life I may be able to live also. De most már más a helyzet, mert ide, amikor az emberek eljönnek, különösen Krishna völgybe, akkor sokan úgy gondolják, hogy igen, ez egy olyan élet, amit akár én is tudnék élni. Én is tudnék így élni. Because what they saw in early days was not sustainable. They were correct in their vision. It was not a sustainable, you know, we were just a bunch of revolutionaries going out, you know, being wild and daring, you know. Mert a kezdeti időkben az emberek jól látták azt, hogy amit csináltunk, az egyáltalán nem volt fenntartható, csak ilyen kis egy csapat, ilyen forradalmár voltunk, elég így vadultunk, vakmerők voltunk. You know, in the era of communism in China, first they had the revolution, then they had the Cultural Revolution. They kept having revolution after revolution. They never stopped. They kept killing each other over this revolution. És a kínai kommunizmusnak a történetében láthatjuk, hogy mindig egy ilyen forradalom volt. Először volt a forradalom, aztán a kulturális forradalom, és sose hagyták abba a forradalmat, és csak így írtották egymást. So at some point, you have to have a revolution for a reason. You have to be bringing in a new sustainable society. De aztán idővel egy olyan forradalomra is szükség van, ami egy igazi, fenntartható társadalmat eredményez. But the question, of course, was a wonderful question. We don't all come from very good backgrounds at this stage, but the shelter of Guru. Look at what has been made here for our shelter. I mean, who would not want to live here? No matter what your idea of life was, everyone would want to live here, right? So it makes it very easy to succeed, and then of course the blessings of Mahaprabhu can overcome every obstacle. De a kérdésedre, ami egy nagyon csodálatos kérdés volt válaszul, azt mondhatjuk, hogy a gurunak a menedéke az a legfőbb segítséget nyújtja ebbe, hiszen csak nézzétek meg, hogy mi az, amit itt létrehozott, és legfőképpen az Úr Chaitanya Mahaprabhunak a kegye, az minden akadályt képes elhárítani. So don't worry. Ne aggódj. If you want to succeed, ha sikeres akarsz lenni, it's guaranteed. Akkor ez garantált. Srila Rupa Goswami orders us. He doesn't suggest, he orders us.
Srila Rupa Goswami nem tanácsot ad, hanem utasít minket. Have firm faith that someday Krishna will save me. Legyen szilárd hited abban, hogy egy nap Krishna meg fog menteni engem. It's guaranteed. Ez garantált. No chance at all that you will fail if you want to succeed. Semmi esélyed arra, hogy elbukj, hogyha sikert akarsz elérni. So just Maharaj. Sure, yes. I very much like the point you made about our society, that it's not really come to the level of a society. And in my own ashram, I'm supposed to be socially dead, but I have a difficulty with that. You have a? I have a lot of difficulty with that. Oh. Because I'm a social person. I like communicating. I like drama. I like so many things which indicate I'm a social person. Nagyon is egyetértettem azzal a kijelentéseddel, hogy a közösségünk még nem közösség. És én az ashram helyzetemből eredően valójában egy közösséget társadalmilag halottnak kéne lennem, de nekem ez nehezemre esik, mert egy ilyen közösségi ember vagyok. És akkor emiatt így nagyon szeretek másokkal együtt lenni, és így akár drámát csinálni, meg így ilyesmi. Yadunandana Swami, he wrote one book some years ago. It was in regards to why sannyasis fall down. Why sannyasis fall. Yadunandana Swami. Yadunandana Swami beszélt arról, hogy miért esnek le általában a szannyászik. So he interviewed many that had fallen down, and he asked them, what was the reason? What do you feel that was the main reason why you fell down? És interjúzott szannyászikkal, akik leestek, és megkérdezte őket, hogy mi volt a fő oka. The greater percentage said, I was lonely. És legnagyobb százalékban azt mondták, magányos voltam. Can you comment on that? Ehhez tudnám mit hozzáfűzni? Yeah, I'm certain that would be the reason, number one, that out of loneliness we can fall down. I'll say something more. Én is biztos vagyok benne, hogy ez az egyik fő oka lehet a leesésnek, ez a magányosság. And I've observed in my counseling sometimes, and of course as a senior devotee, many devotees will come to you also in your life, but those who have trouble, especially brahmacharis, they come to me explaining all kinds of things that are happening and, problems and anxieties. And I usually find a very simple question begins to open up the real issue. És ahogy én így tanácsadóként teljesítek szolgálatot, amikor jönnek hozzám különösen brahmacsárik, hogy mindenféle problémáról számolnak be, és aggodalomról, félelemről, akkor általában mindig egy témára vezethető mindez vissza, vagy egy problémára. After respecting them by listening, but they'll usually say the same thing 5 times and from different ways, but I listen to show respect, because I know everyone's suffering. És miután kifejeztem a tiszteletemet irántuk azáltal, hogy meghallgattam őket, mert általában 5-ször elmondják ugyanazt az egy dolgot különféle megközelítésből, de mégis tiszteletet adok nekik azáltal, mert úgy mindenki szenvedést tapasztal, akkor meghallgattam őket. In detective work, the police have a mantra. When you want to discover the source of the crime, a detektíveknek van egy mantrájuk, amikor rá akarnak jönni a bűnténynek a gyökerére. They say, follow the money. Akkor azt mondják, hogy kövesd a pénzt. Don't listen to all the, just keep your eye, follow the money, because every crime will connect to some benefit, right?
Sose tévedj így, hogy ez történt, az történt, hanem mindig csak kövesd a pénzt, mert mindig a bűntény, ez mindig a pénz van a középpontjában. So I do the same thing in counseling. I have my own mantra, and that mantra is, where is your sangha? És nekem is van egy mantrám így a tanácsadás során, és az pedig az, hogy mi a szangát, hol van a szangát, kivel társulsz. And often this problem comes with brahmacharis, and they'll say, well, I live in the ashram, and I'm in ISKCON, and I again ask the same question, because that's not the answer. Where is your sangha? És sokszor így brahmachariknak, amikor ezt így fölteszem ezt a kérdést, akkor úgy elkezdenek magyarázkodni, de hát az ashramban lakom, itt vagyok az ISKCON-ban, és akkor én meg újra fölteszem a kérdést, jó, de hol a társulásod, mert nem a kérdésre válaszolnak. If something happens to you, what are the names of the people who will be concerned? Hogyha valami történik veled, akkor mondd a nevét azoknak, akik aggódni fognak, akik... Who knows you well? Who do you speak very openly and honestly to? Ki ismer téged? Ki az, akivel igazán őszintén beszélsz? And who has a respectful and compassionate opinion of you. És ki az, akinek van egy együttérző és egy józan tanácsa számodra? Because it is a lonely world, and the very funny irony is that we can be in a big institution and be all alone. Mert ez egy nagyon magányos világ, és egy hatalmas közösségben vagy szervezetben is lehetünk nagyon egyedül. So one can give the philosophical answer, well, I associate with the acharyas through the books and so many. Yes, that's a type of association, but one needs personal association. Mert valaki akkor ilyen filozófiai választ ad, én társulok az ácsárjákkal, mert olvasok, és ez egy jó válasz, hiszen az is egyfajta társulás, de mindenkinek kell személyes társaság is. So this also you should do is try to cultivate genuine friendship favorable friendship amongst some devotees who have some common nature with you, who can understand you and you can understand them. És ez is nagyon fontos, hogy ilyen mély barátságokat kultiválni olyan baktákkal, akik valamilyen módon hasonlóak hozzád, akikkel úgy közösséget érzel. Then make commitments to those relations. A relationship is not real if it's not committed. És akkor legyél elkötelezett ez iránt, a kapcsolat iránt, mert egy kapcsolat nem igaz és nem valós, hogyha nincs ez az elköteleződés. Nothing is real if it's temporary, right? That's why we call the material world unreal. And it's only unreal that it does manifest, but it's temporary. Semmi sem valós, ami átmeneti, nem? Ezért mondjuk az anyagi világra, hogy nem valós, mert átmeneti. Therefore, in the end, it's not useful for us. És minden, ami elmúlik, az végső soron nem is hasznos számunkra. Similarly, a marriage. When you actually, a real marriage is not some songs and romance and, heads spinning around. A real marriage is a commitment to dharma. És ugyanígy a házassággal is. A házasság az nem csak érzelmekről szól, meg romantikáról, meg arról, hogy így beleszédül a fejed, hanem az, hogy egy egész életre szóló elköteleződés. And not only, there's no back door, és nincs hátsó ajtó. but that back door has been removed and boarded up. Mert ezt a hátsó ajtót tehát elvitték, és még be is falaszták. And friendships also, they're commitments. És a barátság az is olyan, hogy az is elköteleződést igényel. And this gives us comfort in the material world. This is a very cruel and lonely place, and we need the comfort of others who are walking the same journey that we're walking. És szükségünk van, hogy ez így biztonságot adjon nekünk, ezek a kapcsolatok, hiszen ez a világ, ez egy nagyon magányos és nagyon veszedelmes hely. Szükségünk van arra a biztonságra, amit ezek a kapcsolatok nyújtanak. And oftentimes, recently in Budapest, some devotee was talking to me about they were super enthusiastic, really excelling and leading devotees and doing so many things. And suddenly, and I noticed, by the way, that this often happens at about the 10-year mark for some reason. Suddenly they just, like when you're skiing down a hill and suddenly there's no snow and you just hit the dirt, and they just said, all my inspiration, everything was just evaporated, it's gone. And it was a lady,
and so she had a lot of things to say about it. And I had to listen for about 2 hours. But to genuinely show her respect, that it had a meaning, that, wasn't nothing. And my simple advice was, just take shelter of Sangha, and this will pass. It will just pass. Nemrégiben Budapesten beszélgettem valakivel, aki arról számolt be, hogy nagyon eltökélt és nagy vezető volt, és nagyon lelkes volt, és azt is észrevettem, hogy általában 10 év után szokott lenni ez a fordulópont, és vele is ez történt, hogy egyszer csak így elvesztette az összes lelkesedését, olyan, mint amikor valaki siel le a hegyről, és akkor elér egy ponton, ahol már nincs több hó, és akkor csak ott találja magát így a sárba, vagy a homokban, nem tud tovább csúszni, és akkor kb. 2 órán keresztül hallgattam őt, mert hát elég sok mondani valója volt, de persze kifejeztem a tiszteletemet azáltal, hogy meghallgattam őt, és a fő tanácsom, amit adtam, az az volt, hogy keresse menedéket így a jó társulásnál. The Catholic Saint Teresa, she wrote, not Mother Teresa, the ancient Catholic Saint Teresa, she wrote about something she called the dark night of the soul. Egy katolikus szent, Szent Teréz, ez nem a Teréz anya, hanem ez egy ősi, egy régebbi időben élt Szent Teréz volt. Ő írt egy írást, ami a Lélek sötét éjszakája címet viseli. And these will come to all of us. There'll be times when we just suddenly feel empty. És ez mindannyiunkra rá fog köszönteni, egyszer csak úgy fogjuk érezni, hogy hirtelen így kiüresedünk. And it's almost impossible to identify what caused it. It's just like all the inspiration, all the enthusiasm, all the hope, it just stopped for some reason. És igazából szinte lehetetlen megérteni, hogy miért történt ez. Hirtelen minden reményünk és lelkesedésünk és erőnk egyszer csak elhagyott minket. But if you can just, if you've cultivated a sangha, then that will bring you through very quickly. De hogyha kultiválod ezt a jó társulás szangát, akkor ez nagyon hamar átsegít ezen. Of course, the other thing that will bring you through is by giving to others, even when you feel like you'd have nothing left to give. Just keep giving. És a másik dolog, ami átlendít ezen, hogy még akkor is adj másoknak, amikor már úgy érzed, hogy neked nincs semmit, és mégis adj. Because actually what you're giving was never yours. It's passing through you. Mert valójában, amit eddig adtál, az se volt sose a tiéd, mert ez csak így alászállt rajtad keresztül. So rather than empty you, it will fill you. Tehát ahelyett, hogy kiüresítene, ha adsz, akkor ez inkább feltölt. But Sangha is one of the 6 strategies for succeeding in devotional service that Rupa Goswami defines in Nectar of Devotion, Sangha. De valójában ugye a szanga azon 6 dolgok egyik, ami az odaadó szolgálat sikerét biztosítja, ugye Rupa Goswami így említi ezt köztük. So we have a larger group Sangha, but you also need a more intimate Sangha. Van egy ilyen nagyobb szangánk is, de kell egy ilyen bensőségesebb szanga. That can be the husband-wife, that can be the friends, but you must find that Sangha. You must cultivate it. Ez lehet férj-feleség kapcsolat, lehetnek a barátaid, de meg kell találnod és kultiválnod kell. When Jamuna Devi, our Saint Jamuna Devi, when she was finding it a little difficult in the rough, tough American ISKCON world, her and her close friend Dina Tarne moved to a beautiful farm, like this, a beautiful farming area, and they brought their Radha Krishna deities, Radha Bihari, and they had a cow, and they made a beautiful life, and they were surrounded by sort of hippie organic farmers, and it was just a beautiful life. They would come for their kirtans, and they just stayed away and lived with their Radha Bihari. And
No. Amikor Yamuna Devi, ami Szent Yamuna Devi Matajink, ő úgy érezte, hogy ez a zűrzavaros, meg hánya vetett amerikai iszkon közösség, ez így már túl zavaró számára, akkor úgy döntöttek a legjobb barátnőjével, Dinatarinival, hogy egy ilyen nagyon szép vidéki környezetbe költöznek, volt ott egy kis tehenük, és gyakorlatilag ilyen hippi farmerek vették őket körül, gyönyörű szép környezetben éltek. But some of the other older devotees were writing to her and saying that this is Maya, you should be in association, you should move back to the temple. És kihagytam azt, hogy Ráda Krishnamurtikat vittek magukkal, és őket ott imádták, és akkor így más bakták mondták nekik, hát ez így májá, közösségbe kéne élnetek. Of course, Jamuna was not arrogant. She took their critique very seriously. She considered it very seriously. Persze Yamuna Devi nem volt egy ilyen arrogáns illető, hanem nagyon is komolyan vette ezt a kritikát és megfontolta. So she wrote to Srila Prabhupada to answer the question. She said, you know, perhaps this is the right thing, that I should move back to the temple to get association. És akkor írt levelet Srila Prabhupádnak, és kérdezte tőle, hogy hát lehet, hogy akkor vissza kéne költöznöm a templomba, hogy akkor társulásban, jó társulásban legyek? And Prabhupada wrote back a very interesting response. Prabhupád egy nagyon érdekes választ írt. He said, you must have association. Azt írta neki, muszáj, hogy társulásban legyél. But association can be 2 or 200. De a társulásod aznak 2 vagy 200 kell legyen. But it must be favorable. De mindenképpen kedvező kell, hogy legyen. He said must. He used the word must. Azt mondta, hogy muszáj, hogy kedvező legyen. So, how important it is, no? Úgyhogy ilyen fontos ez. Thank you, Maharaj, for bringing that out so that we could explore it. Köszönöm, Maharaj, hogy ezt felhozta ezt a témát. So, I've gone beyond our time. I'm going to get a little penalty ticket from Túlmentem az administration. időn, akkor kapok egy ilyen kis büntető cédulát. Thank you very much. Köszönöm szépen. Hare Krishna. Hare Krishna. Sadhu, sadhu, jai, jai.